Korábban soha nem volt az ember annyira igényes, annyira aktív, annyira megterhelt, mint a mai életben. Korábban soha nem volt annyira sürgősen, gyorsan szüksége energiára. A Kinetó az energiaforradalom. Kíméletes, tartós energia modern emberek számára. Egyedülállóan kombinálja a természet nyújtotta értékes energiahordozók hatóanyagait. A kávéval ellentétben a guarána a koffeint ingermentesen több órán keresztül kíméletesen adja a szervezetnek. Kiváló minőségű japán zöld tea. Évszázadok óta bevált a koncentráció fokozásánál és a sejttisztításnál. Fekete bodza. Bőségesen tartalmaz C-vitamint, valamint káliumot, foszfort és vasat. Csupa olyan anyagot, amelyekre a szervezetnek szüksége van a gyorsított energiafolyamatokhoz. Mate és gyömbér, hibiszkusz, csalán és gyermekláncfű adja a sok-sok létfontosságú vitamint, nyomelemet és ásványt. A Kinetó a 21. század intelligens energia itala. Dupla energia, klassz íz, fele áron. Fogyassza a Kinetót algaitalai kiegészítéseként akkor, amikor napközben friss energiára van szüksége, hogy minden napot energiában gazdagon élvezzen, úgy, ahogy kívánja. Több energia, vitalitás és a jobb életminőség érdekében. Also ich treibe eine Menge Sport. Hát én elég sokat sportolok. A Kinetó ehhez a legjobb. Ami igaz, az igaz. Van energiád, mégpedig tartósan. A Kinetó engem igazán felépít. Egész nap dolgozom, este mégsem vagyok a buli elrontója.